Oké. Vezetni szeretném, vagy? Lőni. Jó, oké. Ja, nem tudok beszállni be. És ha kiszállok, akkor be tudsz oda szállni a vészhelyére? Nem, az előbb földobta. Ja, bocs. Most már be tudok, mert közben a kommunikációs ablak nyitva volt. Jaha. Erre merre kell mennem? Mert sokat kell most kocsikáznunk. Itt elmegyünk rögtön jobbra. Nézd majd a térképet. Én nem ott vagyok. Kövesd az utat. Vagy nyomatják a zenét neked is? Ja, most én késő nézetben vagyok, én nem hallom, de belül lennek biztos, hogy... Az ott egy... Mi ez nem GTA? Közeledünk már lassan. Amúgy. Egyszer lesz egy benzinkút jobb oldalt, ott már kezdhetünk lassítani és egyszer körbenézni. Tehát abba is maradt a zene, úgyhogy innentől kezdve már Rádió csend van? rádió csend van el. Car, 800 meters southeast. Nem tudom, megnézem a térképet, hol vagyunk? Aha, jön velünk szembe egy ellenséges... Jobbra be a fák közé kocsival. Aha. Most jobbra be. Látsz? Akkor, az a baj, hogy nem. Kicsit hátrébb. Egy bokrok minden. Ez így jó. És akkor gyorsan fedezeljük be. Várjál, pont ez az, hogy úgy kéne, hogy segge legyen kint, csak... Így? Jó. Még egy kicsit hátrébb? Hát igazából mindegy, mert nézem a térképet, ezek ott állnak, tehát ezek Ja? ott le van zárva az út, érted? Ja, értem. Megáltal. Itt most vagy felmegy, itt letesszük a kocsit és át kell Dehogy tesszük le. Hát elmegyünk itt a pusztába. Jó. Várjál? Ugyan. A hegyek ezen oldalán, hogy ne vegyenek észre. Fast! Fast! Stop! Forward! Fast! Stop! Ezt hallod? Left! Stop! Ez mi? Menjél előre, állj. Egy gyorsabban van. Ja, ezt te mondod, á? Aha. Right! Stop! Forward! Right! Forward! Tehát tényleg úgy csinálták meg a játékot, hogyha nem akarsz beszélni a játékos társaddal, akkor is tudsz tök jó kommunikálni. Így van. Nézd rá a térképre, jó felé megyünk? Hát egy picit jobbra menjél, és jó lesz.
Ja, csak mert most úgy akartam jönni, hogy takarásba legyünk a másik autónak. Jó, tökéletes, tökéletes. Ez így, ahogy van. Nem van. Ez szerintem igen hangos, tehát hogyha a katonák vannak, azok meghallják, hogy egy V8-as terepjáró egynek fölfele bőg. Biztos nem katonák. Á. Nem. Észrevettek. Igen? Nem tudom, megy egy kamion. Aha. Lehet, hogy valami járőr. Bemennek majd. Jobbra. Jobbra. Úgy nagyjából irányba vagyunk. Bázis fele. Az a felderítő pont felé, amit megadtunk? Igen, igen, igen. Egy 10 méterre lehetünk a felderítő ponttól lassan. Itt már közel vagyunk, és meg is állhatunk akár. Vagy... Így eldugjuk az autót, és akkor fölbattyogunk, egyszer körülnézünk. Jó. Tárcsöves Mm, puska van. Csak távcsöves puska van? Aha, nincsen binokulár. Az nekem sincsen. Hát akkor nézd meg, mert nekem meg aztán még szkópom sincsen. Csak azt nem tudom, hogy C4-ünk van-e te. Nálam van 2. Jó. Ugye erre van valami kommunikációs bázisom, erre néztem. Ja, hát még messze van. Ott van fönn az úton. Ja, ezt ismerem, ezt a pályát. Ja, nem. Francok, Vagy ott van mégis? lent, ott van lent, ott vannak a katonák. Hallod? Igen? Innen Soldier, látszik medic, is. 200 meters, front. Aha. Ész- Jó, akkor várjál, hozom az autót. Foot mobiles, 300 meters, southeast. Igaza volt a srácnak, alatt, ha lefekszik egy katona távolra, Man, úgy kilő. 200 meters, front. Hozom, azt majd adsz nekik a micsodával. Bearing 150. Pityúval nekik. Injured! Szóljál, ha megsérült ő. Man, Megsérültem. 200 meters, front. Jó, Nagyon. akkor... Machine gunner, 200 meters. Akkor megyek. Grid 0, 4, 5, 2, 1, Meghaltam. 4. Ready, car. Grid 0, 4, 5, 2, 1, 4. Várjál. Nyomok füstöt. Be tudsz érezteni? Van ilyen piros? Igen. Csak dobok füstöt. Miért magába adja ilyen? Mikor azt nem értem. Hát ez most annyira. Jó. Én meg akkor megszorom őket micsodával. Hopp, szemből is lőnek már. Under fire! Dél-kelet.
Ja, meghalok. Standing by. Car. Hogy a Northwest. pályázik. Ez annyira nem a szívem csücske. Melyik? Rally up. De szar helyen vagyok az autóval, bazd meg. Honnan látok a fáktól semmit. Ki is lőtték az autót. Nem tudom használni. Hát én próbálok közeledni felé, de hát egy 5 perc autóút közben. Jó, akkor megszarom őket, amelyre lehet. Return to formation. Házban vannak hárman. Rossz irányba mentem. Valamit fölrobbantottam. Ez milyen move to van? Sikerült. Csak- hogy megnézni, hogy mi van a szokkal. Ja, oda kell mennünk? Itt autókázok közben. Jó. Kocsinak annyi. Bazzeg. Gyerekem. Oké, fut. Running low on ammo. Te tüzelsz, vagy lőnek rá? Lőnek rád. Én egy olyan fél órányi futásra vagyok tőled. Még meghaltál, vagy mi? Nem, de a Two. kocsi... Regroup. A kocsival neki ment, hogy... I need Elfogyott a lőszer. Futok felé. Jó, akkor bevárlak itt, jó? Tudod mennyire vagyok tőled? Egy olyan 3 óra futásnyira. Hát de mit kerestél arra autóval? Mentem én arra, mert én meghaltam és a izém visszadobott a two. kezdőhelyre. Rally up. Hát de hogy haltál meg? Hát az előbb húztalak föl. Utána megint lelőttek. És nem volt... Ja, a másik autót meg tönkre vágtad. Hát nem véletlen te vagy a parancsnok, bazd. Nekem nem tisztem vezetni ember. Jó van, én meg itt bohóckodok velük, bazd meg, úgyhogy nincsen még szkópom se. Meg betettem a gépágyút az...
Ez a tipikus több szereplős küldetés. az Igen. biztos. Nem, így... Most nem olyan vészes. Egyelőre azt mondom. Two, form on me. Már pirosodik a képernyő. Ez te vagy? Hol... Már nem sokan maradtak. És legalábbis a térkép szerint. Two, regroup. hol mit tudok? Throwing smoke. Valaki még lő rám, bazd. Kurva életbe, hát. Miért nem nyitott ki az ajtót, te? Two, return to formation. Elvileg egy megy feléd. Egy itt, ja, feléd nem. Hol vagy? Nézd meg a térképet. Nézd meg a térképet, meglátod. Röhögni fogsz, vagy a fejedet fogod. Two, return to formation. Nem látlak a térképen, bazd meg. Zoomolj kifele. Én fél úton vagyok a bázis és közted. Fél úton. Hát még ketten elvileg vannak.
öcsém, azt hittem, hogy ez a dombon túl vagy, de nem. Még 2 dombbal arrébb. Two, rally up. Persze, ezeknél meg csak pisztoly van, bazd meg. Egy normális szkópos fegyvert fel tudnák venni. Akit kilőttél? Ja, na most találtam egyet. Two, regroup. Kapsz ammót, ha odaérek. Amikor odaérek. Hú ember, látom a tábort. Valahol ott vagyok, ahol fönt voltunk a dombon. Elvileg akkor siessem, mert már csak egy ember van, akit... Akkor addig... És kész a játék. Hát legalábbis ez a küldetés. Látod a térképen, az az egy ember van. Ott fölül van még valami ház, vagy valami. Mászkálsz a szeméten, még az is úgy recseg, ahogy... Úgy itt a kocsiban van golyó. Ja nem, lecseréltem a fegyveremet, ez már másik Akkor nem fajta. hozok a lőszert? Two, fall back. Nem hozok lőszert. Jó, megvan ez is. Megnézted az épületeket? Megnézted, hogy... Igen, sajnos nem hagytam, ne arra, hogy semmit neked. Akkor mehetünk a másikhoz. Csak kellett volna autó, nem? Az izéknek kell. Kezdők játéka. Ja, Van ja. valami gépfegyver. Az enyém, én hagytam ott. Mert így van, micsoda legalább. Van szkóp a fegyveremen. Igaz, nem sok, de van. És mi lenne, hova kell mennünk tovább? De várj, ez még mindig csak sárgán világít, nem zölden. Ja, mert hogy oda kell menni megnézni, hogy megsemmisült-e valójában minden, nem? Jó, Meg az pipa, az megvan. De az sárga pipa, nem zöld, nem? Mert a küldetés akkor lesz zöld, hogyha mindent megcsináltunk. Igen? Az a Recon Pointhoz kell mennünk, ami ott van... Batra, az azt jelenti. Batra van? Ja, igen. Ott kellett. Move to recon pont. Igen, az van. Copy that. És ez hol van a recon pont? Várj, nézzük már meg. Erre. Ó, bazd meg. Hallod, én a pálya elejét idáig elfutottam, neked sem állt egy kis futás. Ezt tudod mennyi időben az meg? Édes faszom. Nem ennyi. Isten. Hát, sok. Ez kurva sok.
Nézted a térképet? Nagyjából jó irányba megyünk. És te nem fogadtál sírva? Hadd legyek fejbe büntetésű. Azt ennyi, már ennyi, mennem kell, mert ezt amíg oda megyünk, az 3-4 óra. Várjál, de előtte... Tisztelegjél. Egy pillanat, egy pillanat. Running low on ammo. I need ammo. És térdelj le. Van cucc. Azt hiszem... Vagy tényleg. Pisztolyt is dobd el faszba. Olyanom nincs is. Vagy csináljunk micsodát? Várja, levetközök én is. És csináljunk párbajt. Döntsük el, hogy Nem lehet verekedni. nem úgy, pisztoly párbaj. Csak pisztolyra. Out of ammo. Ilyen pisztoly. Out of ammo. Már leveszem az órámat is, mindent leveszek. Mobiltelefont, mindent. Csak a pisztoly marad. Na. Akkor forduljunk egymásnak hátta. Várjál, forduljunk. Jó, oké. Várjál, akkor... Te is nekem forduljál. Jó, de forduljál. Honnan Na. hogy nem néztem oda. Nem belső nézetben vagy. Akkor te számoljál, és akkor 5-nél megfordulunk és lövünk. De, és sétálok közben. Igen, a V-vel, csak sima, nem futás, hanem csak sima V. Várjál. Van ez a taktikai séta, tudod? Az a VA, vagy VS-es. Jó, oké, ja, jó. Ezzel. Van? Azt- 1, 2, 3, 4, 5. Jó, azt hiszem megvan. Yes. Ez jó volt. És ez volt a vége. Ne haragudj, buba! Ne haragudj! Buba! Kelj fel, buba!